Gyere csak, anya kivesz. Gyere, vegyen ki, anya, gyere, kapaszkodj meg. Kapaszkodj anyába? Kapaszkodj meg anyába, jó szívem? Így? És akkor most mutasd meg, szívem, hogy tudsz bemenni oda. Mutasd meg, hogy mégy be oda. Megmutatod anyának? Mutasd meg. Jaj, a Cumi kint maradt, kicsim. Na hát ilyet. Nem baj, hogy kint maradt a Cumi. Na jó, figyeljetek csak, akkor most anya leszedi onnan a konyhát. Paszta. És akkor nézzetek csak ide, hol vagytok? Itt a kályha. A babák itt vannak bent. Megvannak a cipők. Ügyes. Ott vannak a ruhák. Na integessetek, csak mondjátok pápá, pápá. Anetka, integess, pápá. Hogy?